kettő, indíts meg, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, azaz Adina, emelkedj, nagyon jó, azaz, oldaláig! Újabb megindulás jön, nem rövidül, erősrak vele, 3, 2, 1, és gyerünk! Ne rövidül, aki rövidül, az elmegy az ereje, és, gyerünk! 2, 3, 4, 5, gyerünk! Mindjárt ott vagy a végén, gyerünk! Told még, ez az, gyerünk! Utolsó 100 méter! Újulj meg! Egyetlen kettő lesz.